Szép napot mindenkinek, ez a Kocka Disputa, és hát nem gondoltam, hogy el fog készülni ez a videó, mert hogy a legutóbbi könyvajánlóm is science fiction volt, ugye a Vörös Lázadásról beszéltünk, úgyhogy gondoltam, ha megint könyvről fog beszélni, akkor legyen fantasy, de arra már van valami ötletem, egy kicsit hosszabb, több könyvet összefoglaló valami fantasy videó lesz, úgyhogy addig szerintem belefér, hogy beszéljünk még egy nagyon nagy science fiction sikerről, Andy Weir-től a Hail Mary küldetés, meg is mutatom nektek, ha ráfókuszál a kamera, ez az. Szóval látjátok, a borító elég sokat sejtetően az űrben mutatja a szkafanderes kis figuránkat, és ha valakinek ismerősen csengene Andy Weir neve, az nem véletlen, ugye ő az a fazon, aki írta a Marsit, ami borzasztó nagy siker volt, letarolt minden bestseller listát, aztán pedig Ridley Scott filmet is készített belőle, ugyanazon az angol címben, de magyarul már mentő expedícióként fordították, Matt Damon főszereplésével nagyot ment az a film is, ha nem olvastátok, vagy láttátok volna a filmet, akkor mindenképpen ajánlom, mert tök jó, és ugye a szerzőnek ezután jött még egy könyve, ami nem lett akkora siker, aztán berobbant a Hail Mary küldetés, ami megint eszement, nagyot ment, baromi nagy volt körülötte a hype, tényleg az összes kritikus, vagy az ilyen pontszámokat összegző oldal, az nagyon magasan hozta, például a Goodreads-en konkrétan meghaladta ez a könyv a Marsi amúgy is elég magas pontszámait, de nem olyan rég láttam azt is, hogy Brandon Sanderson tavaly ezt a könyvet tartotta a legjobb skifinek, amit olvasott, szóval hát ja, azt nem kell tovább itt sztárolnom nektek ezt a könyvet, tényleg elég sok elismerés bezsebelt, és hát nem tudok más csinálni, mint hogy csatlakozom a dicshimnuszt zengőkhöz, mert nekem is nagyon-nagyon tetszett ez a könyv, annak ellenére, hogy nem tudom, hogy fog beszélni róla, mert spoilermentesen szeretnék beszélni, de hát így nem nagyon lehet beszélni arról, hogy miről is szól ez az egész. Talán egy dolgot lehet mondani, ami hát az első 10 oldalból kiderül, az, hogy ez egy White Room típusú narratívát követő könyv. Ugye a White Room az a fajta történet, amikor a főhősünk hát felébred egy szobában, és nem tudja, hogy hol van és mi van. Ez pontosan így lesz itt is, az űrben találja magát, hát ezt a borítóról is láttuk, és nagyon hamar kiderül, hogy valami óriási veszély fenyegeti a Földet, és neki kell ezt elhárítania, de hogy miért neki, meg hogy egyáltalán ki ő, hát arról bizony eleinte nem tudunk semmit, de aztán később egyre több információ csorog, mert hogy az egész könyv egy flashback-es szerkezetet követ, tehát egyrészt van a jelen, ahol hát ott vagyunk az űrben, és próbálja a főszereplőn kitalálni, hogy mi is történik, és hogyan is oldja meg a problémát. Másrészt visszaugrálunk a múltba, ahol kiderül, hogy hogyan is szereztünk tudomást mi földlakók erről a nagy problémáról, ami fenyegeti a bolygónkat, főszereplőn kicsoda, micsoda, hogy került bele ebbe az egész őrült küldetésbe. Ennél többet nem fogok mondani, pedig amúgy nagyon szeretnék, mert aztán még egy dolgot megemlítenék, akkor nagyon sokan ráharapnának erre a könyvre, hiszen ez egy elég általános felütés, amit így most elmondtam, de aztán van valami, ami szerintem nagyon sokaknak tetszene, de nem fogom elmondani, szóval csak bízzatok bennem, hogy jó lesz a történet is, és érdekes dolgok fognak történni azok számára, akik szeretik a science fiction-t, és ha már science fictionra beszélünk, akkor mondjuk ki, hogy ez egy hard science fiction, ami azt jelenti, hogy a természettudományos tényeket bizony elég komolyan veszi, ugye ezzel szemben szokták állítani mondjuk a soft science fiction könyvek közül tipikusan a Dűnét, ami inkább a koncepciókat, a filozófikus elgondolásokat, a társadalmi problémákat állítja középpontjába, és az érdekes a Hail Mary küldetésben, hogy annak ellenére, hogy hát tényleg abszolút hard science fiction, tehát itt aztán el van magyarázva minden, és a szerző nagyon alaposan utána ment mindennek, le is van írva talán az elején vagy a végén, hogy kikkel konzultált, hogy minden pöpec legyen tudományosan is. Szóval, hogy ennek ellenére nagyon könnyen olvasható ez a könyv, egy percig sem voltam elveszve. Ez egy olyan könyv, amit így bárkinek a kezébe adhatok, de tényleg, tehát hogy nem hiszem, hogy van olyan, akit ledobna ez az egész, mert annyira könnyed, annyira gyorsan halad, baromi gyors a tempója a könyvnek, mindig történik valami, mindig van valami izgalom, nagyon kellemes a hangja a főszereplőnek, mármint hogy a elbeszélői hangja nyilván. Nagyon hasonló a Marsihoz, ezt a fajta írói stílus lehetne talán ultra pozitívnak nevezni, mert hát tényleg az, jönnek a problémák, a veszélyek, de az emberünk rögtön ilyen megoldás központú módon áll mindenhez, sosem keseredik el nagyon, hanem keresi a kiutat, és ez az egész szellemiség úgy átragad az olvasóra is, és ez baromi jó, nem tudom azért, mert rengeteg grimdarkot olvasok talán mostanában, de hogy ez ilyen nagyon más élmény volt számomra, és tök jó volt, egy igazi felfrissülés, nem itt nem szeretnék így könnyékig tapicskolni a grimdark sötét univerzumaiban, de mindenképpen egy felüdülés volt, ja. Nagyon vicces is ez a könyv, én tök sokat nevettem rajta, annak ellenére, hogy sokszor egyedül van a főhősünk, de aztán találkozik más szereplőkkel, és az egyik
közülük, hát ez különösen szórakoztató, tudni fogjátok, hogy ki az, és ki kell emeljem még azt is, hogy tök jó volt a fordítás, Rusznyák Csabát kérték fel, akinek a neve sokaknak ismerősen csenghet geek körökben, bizony jó munkát végzett, csomószor így ellenőrizgettem az érdekesebb mondatokat az angolal, és elégedett voltam ebből a szempontból, a Fumaxnak megint egy jó kiadványt sikerült összepakolnia, úgyhogy azt tudom mondani, hogy ha szeretnétek egy igen gyors tempójú, könnyed hangú hard science fiction-t olvasni, akkor ez a könyv mindenképpen nektek való, bár én azt mondom, hogy tényleg bárkinek tudom ajánlani, aki csak egyáltalán betekintést szeretne egy picit a skifibe, annak ez egy nagyon-nagyon jó kiinduló pont, úgyhogy Project Hail Mary, szerezzétek be, hogyha tudjátok, és adjatok egy esélyt ennek a küldetésnek. Én pedig ezzel megköszönöm a figyelmeteket, ennyi lett volna a mai disputa, találkozunk legközelebb, sziasztok!